Így néz ki egy fogási napló. Rajta, hogy melyik év, a kormányhivatal, Eves-megyei kormányhivatalhoz tartozik, és Eger és Indéke Horgász Egyesület adja ki. Ilyen kis füzetekbe kell vezetniük a horgászoknak azt, hogy mikor pecáznak és milyen, mekkora halakat fogtak. A fogási napló egy évre szól, majd összesíteni kell az adatokat, és le kell adni annál a horgászegyesületnél, ami kiadta a horgászengedélyt. A leadás határideje idén február 28-a. Az idén 67 éves Eger és Vidéke Horgászegyesület 1500 tagnak küldött levelet a határidőről, 700 fogási naplót még nem adtak le tulajdonosaik. A késlekedőknek többet kell fizetni a 2015-ös állami horgászjegyért. Aki nem adja le határidőre, mert mindig vannak ilyenek, meg azért, hogy őszinték legyünk, nem is nagyon vették túl komolyan a horgászok ezt a fogási naplót, most komolyan kell venni. A szankció a következő, 2000 forint, ugye az állami horgászjegy, amihez jár egy fogási napló 200 forintért, aki nem adja le határidőre, nem 2000 forint a állami jegy, hanem 4000 forint. A feledékeny gyerekeket nem büntetik, de azok a 70 éven felüliek, akik nem adják le időben a fogási naplót, elveszítik díjmentességüket. Érdemes személyesen felkeresni az egyesületeket, ahol a szakemberek leadás előtt átnézik a dokumentumot, mert a hibásan kitöltött napló esetén is jár a büntetés.